I don't want to use the microphone because I feel my voice is small and it's strong enough, but you need to let me know if I'm not yelling enough. I can understand him better when he doesn't speak into the microphone. I struggled last night because he was in the microphone. All right, so we're ready to have a very special evening with Cimbi describing some of the work that they have been doing, where he lives in Hungary and the area that they have been developing both from a folklore standpoint and from a geographic standpoint. So, without that, I'll have to turn it over to you. So, Kezdetnek egy rövid bejátszást indítok, amelyből a legvégén majd lesz egy hosszabb is. Ez csak egy felütés, egy ilyen kis bevezető lesz, jó? So he's going to play a video as an introduction that gives you a little piece of what he's going to talk about. There will be more video during our hour. És ehhez nem szeretnék most magyarázatot fűzni, csak a végén. So he doesn't want to make any kind of explanations. He wants you to watch it and at the end he'll say something about it. Akkor ezt most vejtjük is, ugye? Jó. Akkor egyébként hol álljuk? Ennek van az utolsó. Felvétel lesz. Forog, tessék! Action! Csok! 1, 2, 3. Keresek egy másik adatrészt. Az a feladatom, vagy lehetőségem, hogy Kiscsőszről és a mi kiscsőszi munkánkról beszéljek. So his assignment and also his opportunity was for him to talk about the work that he does in Kiscsősz. Ez a kicsi falu Magyarországon, nyugati részén az országnak 2 vármegye határán fekszik, Veszprém és Vas megyék határán. So this small village sits in northwestern Hungary. Nyugat. So west, on the border of almost on the border of 2 counties. They're in Veszprém County, but Vas County is very close. Hogy könnyebb legyen megközelíteni, egészen közel vagyunk a Balatonhoz. Balatontól egy kicsit északra fekszik ez a kis falu, körülbelül 40 kilométerre a Balaton. So you might be able to easier place this in your mind if we take our vantage point from the Balaton, Lake Balaton. It's 40 kilometers north of Lake Balaton. És ami érdekes, hogy a Balaton, mint turisztikai régió, egy nagyon gazdag, egy kiemelt gazdasági területe Magyarországnak, és tőlünk nyugatra
Szombathely térség, ami már Ausztriához közel és a kereskedelem miatt is egy frekventált hely, szintén egy nagyon gazdag térség, és ott van Kiscsősz is az ő térsége, ami az ország egyik legszegényebb régió. So you have the area around the Lake Balaton, which because of tourism and other things is a very wealthy economy, so a very vibrant economy, and the area north of them, going toward the border, is also a very economically sound area. Kiscsősz, on the other hand, is a very poor area, the region there. Ezt a szegénységet nem úgy értsük, hogy az emberek éheznek. So don't think of this as starvation to the point of people not being able to eat. That's not what they do. Csak nincs akkor a felhalmozás, mint a gazdagabb régióban. So there isn't as much of a consumer culture there as there is in the more wealthy areas. Ez a térség Ajka, hát néhány város veszi körbe, Ajka, Pápa, Sümeg, Devecser, ezek kisvárosok, és ez körülbelül egy 30 km-es sugarú kör, aminek a belsejében csak ilyen pici falvak van. So the villages that he mentioned, you might have reckoned some of the native of them. It's about a 30 kilometer circumference, and in the middle of this is Kiscsősz. So small villages tend to be in the middle of these larger places. Ezek közül a legnagyobbak 5-600 főt számlálnak, a kisebbek, mint Kiscsősz is, 50-100-120 fő között. So some of the larger villages may have 500 people. A small village like Kiscsősz has 100-150. Kiscsőszön 115-en élnek It's hivatalosan. 115. Ezt a falucskát úgy kell elképzelni, mint egy átlagos magyar falut, egy körülbelül a 60-as években, 50-es évek vége, 60-as években megmaradt állandó település. Milyen település? Tehát úgy maradt meg, ahogy körülbelül az 50-es évek végén volt. Agrár meg a... Így. So it has pretty much stayed the same as the 50s in its agricultural concentration. És itt jön a mi történetünk, hogy körülbelül 21-2 évvel ezelőtt egy táncegyüttessel, az Ajkai Néptáncegyüttesnek én voltam a művészeti vezetője, elmentünk ebbe a faluba tánctábort tartani. So he was the director of a dance ensemble, and about 22 years ago they went to this small village to perform. Nem mellékes egyébként, hogy édesanyám családja oda valósít, tehát nem véletlen volt a választás. So it wasn't exactly a chance encounter because his mother is from there. Tehát én a gyerekkorom egy nagy részét, az összes iskolai szünetet, azt Kiscsőszön. So all of his, and which was a nagymama, nem az anyuka. Édesanyám szülei és a testvérei élnek. So his mother's parents and the siblings of the parents all live in Kiscsősz, and so he would spend all of his breaks during school in the summer at grandma's in Kiscsősz. És abban az időben egy egyesülettel, amelyet 1994-ben alapítottunk, próbáltunk zenei fesztiválokat megvalósítani, valahogyan a népzenének jó helyet keresni. So we were looking for a good place for folk music. So they established, as I say, Élő Forrás. Ez a Apple Művészeti Oh, Egyesület. this is there. So this is the part of the group with the dance group. It's an art group that was created about 20 years ago. És próbálkoztunk a Balaton környékén, településeken, megszerveztünk Csopakon is egy fesztivált, nem tudom, hogy ki mennyire is, tehát Csopak egy nagyon szép Balatonparti település. Próbálkoztunk Veszprémben, próbálkoztunk Ajkán, ezek városi helyszínek voltak, és végül Kiscsőszön találtuk meg a népzenének az igazi környezetet. So they were looking for a traditional, sort of really welcoming place for the folk music, and they tried a number of places by the Balaton and Veszprém County, and different cities that he mentioned. They were all urban environments, and they found in Kiscsősz the perfect environment for setting up this folk music tradition. Pályáztunk egy magyarországi kulturális alaphoz,
ahol 150 000 forint támogatást kaptunk, az akkor kb. 650 dollárt jelentett. So they applied to an organization to get some funding and they got what was the equivalent of $650. Ezt egy több napos fesztivál megrendezésére nyertük ezt a So this is like what it would cost to run a festival. That's all it is. És hát akkor sem lehetett ebből fesztivált rendezni, ezért korábbi partnereinket, azokat a zenészeket, akikkel egyébként sok helyen dolgoztunk együtt az országban, felhívtam és megkértem őket, hogy itt egy jó hely, egy igazi népzenének való helyszín, néptáncnak, népzenének való hely, próbáljuk meg létrehozni valamit ebben a faluban, úgyhogy most nincs egy fillérem sem. Tehát nagyon kevés a pénz, éppen csak arra elég, hogy enni hagyjunk a vendégek. So the money was tight, but he got on the phone and called every musician that he had worked with or knew and told them about this wonderful environment and that would they come, but he didn't have any money to pay them. És ebből a 150 000 forintban valóban csak a gulyásleves jött ki. So all they could use that money for, that $650 was for gulyás leves, or basically to feed people. És egy 5 napos fesztivált rendeztünk, az első Kiscsőszi fajta fesztivált. Akkor nagyon sok kiváló zenekarral, Szalonnái, Zagyva banda, akkor még a dűvő nem volt ott, de már a szelet megcsapta Kiscsőszt. So he's listing different musicians and groups that came to that. It was egy hetes festival. 5 nap volt, és nagyon sok jó zenekarral, akik ingyen jöttek, So they még a came for tuti free, költséget they sem. helped to get it started. És ez mutatta meg számunkra először a közösségnek azt az erejét, amikor van valami olyan cél, ami fölé emelkedik a pénzügyeknek, és az emberek a szívüket elé teszik a gazdasági érdekét. So the really nice outcome of this was that people came even though they weren't going to get paid. The community saw what you could do when you put it above money. Aztán következett a Pajta Fesztiválok folytatása. Én fesztivál szervező vagyok, én előtte egy nagy országos jelentőségi fesztiválnak szerveztem a programját, ahol túlzás nélkül mondhatom, hogy 100 000 fordultak meg. So his work was as an event planner, basically a festival organizer, and he did a number of them where there were 100,000 that would turn during the weekend one of these festivals. És próbálkoztunk évről évre arra hangolódni, hogy nehogy beleessünk ugyanazokba a hibákba, amelyeket abban az előző fesztiválban megtettünk. Tehát ott is egy kis település volt, Kapocs, tehát művészetek völgye, aki ismerős Magyarországon tudja, miről beszélek. Tehát nem nagy helyen, rengeteg ember jött, és a fesztivál győzött a falu fel. Tehát olyan volt, mint ez ilyen tragédia filmekben, amikor a sáskajárásig megesz egy vidéket. Tehát, hogy So the success of it, they didn't want to repeat the error, which was that the village didn't get anything, the festival was the winner, so to speak. They wanted to come back and include the community as well, so a község is better. igen, és a rendezvény nem a kultúráról szólt már elsősorban, hanem a vendégek igényeiről. Parkolókeresés, kutyasétáltatás, miért nincs McDonald's, miért nem lehet felvenni készpénzt, és a többi. Tehát jött a budapesti ember a budapesti igényrendszerre. So one of their main time-consuming objectives was to satisfy the people that came. To answer the questions of why isn't there McDonald's here? Where can we park our car? How come I can't get money out of the cash machine? Etc. Etc. És a falubeliek ebbe a játékba belementek a polcson, és elkezdtek pénzt csinálni ebből. So then the villagers kind of jumped on the bandwagon and they started making money on this with the people coming into town. Ami azt jelenti, hogy az egyik udvarban jazz program, a másik udvarban rock and roll, a harmadik udvarban egy ultráis kavalkát keletkezett benne, ami nem volt kontroll alatt, és
So it became a little bit chaotic because in one person's yard there was a jazz festival going on, in another person's yard they were doing something else, and the third person's yard they were doing something else. So it became chaotic from a cultural standpoint, from the directors. És aztán jött az a pillanat, amikor pénzét lehetett tusolni, So you could take a shower if you paid. pénzét lehetett a magán udvarokban parkolni, So you could pay to park in someone's private yard. és a szomszéd bácsi, ha már megmutatott, összerakott valami buta kiállítást, azt is pénzét mutatta So if meg. he had something, the neighbor had something he wanted to show off, you could take a look at it for money. És egy idő után a szomszédok egymással veszekedtek azon, hogy ki keres többet, és miért keres a szomszéd többet a fesztiválon, mint én. So then then the villagers started fighting amongst themselves, why am I not making as much money as my neighbor? Why did he get that and I didn't? Vagyis a falu közösséget, a helyi embereket egymás ellen fordította a kulturálisan. So it turned the villagers against each other. Mi ezt szeretjük volna elkerülni. Tehát a kultúrát azért próbáltuk fokozni a településen, hogy a helyi közösséget építse. So we wanted to avoid this when we repeated the festival. We wanted to elevate the community as part of this cultural event. Na most, hogy lehet egy 115 fős közösséget építeni? Ugye ez is kérdés, a 115-ből egyébként 60-an idősek. So you have 115 people living in the village and 60 of them are elderly. How do you do this? How do you include them? És ezek az idős emberek ráadásul egy olyan időszakban éltek, amikor az embereknél ez a feszültség jelen volt, tehát a szomszédok följelentették egymást azért, mert hallották, hogy a másik viszont vágyott. So there was this atmosphere at the time of telling on your neighbor because they cut a pig and that's not allowed. And so you got a reward for reporting them, so to speak. És ez alatt a pár év alatt, amíg a fesztivált szerveztük, szépen lassan kezdtünk rájönni arra, hogy egyrészt, hogy lehet megszólítani a falubelieket, tehát mitől lesz az, hogy az első alkalommal így elmentek az ajtó előtt, benéztek, és akkor meglátták, hogy én kinézek, akkor most átmentek. So it started where they were curious and they would walk by the open door and they'd look in out of curiosity, they'd see him and then they'd run off quickly. Like we were armed. És valójában az első 3-4 fesztivál az nem a falubeliekkel együtt zajlott, hanem a vendégekkel zajlott, és a falubeliek nem voltak a részesek. So the first 3 or 4 years had really the community outside. It was the festival goers, the people who attended it, that the focus was on. So it took a few years to get past that. És akkor kezdtünk próbálkozni. Volt egy bácsi a faluban, aki parasztköltőként, tehát fiatal korán mindenhez értett, villanyszerelő volt, esztergályos, kovácsinas és a többi, és egyébként meg versenyeket írt. Okay. So there was an older gentleman who had many different occupations, everything from welder to different kinds of trades. But he also wrote verses. He also wrote poetry. Az ő szomszédja pedig kovácsmester volt, aki nagyon jó patkolta a lovakat, annak idején a gazdaságban. Az összes lovat ő patkolta. So the neighbor was a smithy, and that was back in the time when you used horses for all the agriculture. So he had a lot of work with a lot of horses in town. És egy több napos rábeszélés It után took several days of negotiating with them. sikerült rávenni őket, hogy ők együtt ketten mutassanak egy lópatkolást az élővaimon a fesztivál közönséggel. So it took a while to get them to work together as a team, these two men, to do a demonstration and explanation of how you shoe a horse, for instance. Most erre nagyon nagy... Igen. Traditional. Óriási volt az érdeklődés. There was quite a bit of interest in the topic. És ezek az emberek a évtizedek után, tehát úgy, hogy előtte évtizedekig nem érezték a munkájuk gyümölcsét, a sikerét, most újra megérezték, hogy mi az, amikor jól csinál valaki valamit. So they had a time when they didn't feel like the work they did was appreciated or valued, and all of a sudden now they have this new pride in the art that they're doing in some traditional format. Az idős bácsi említette, hogy a hadifogságban annak idején hőskölteményeket írt, amelyeket hazaküldött levélbe. So one of the gentlemen, the one that wrote the verses, said that when he was a prisoner of war,
he wrote pages and pages of chapters, and he sent them home. És én ott őt megkértem, már látva, hogy kicsit felpesdítette a vérét a siker, megkértem, hogy az esti gála műsoron mondja el ezt a egyik hőskölteményét. So he could tell that, Cimbi could tell that he was very emotional about this, he was very proud of this, he was very emotional about it. So we invited him at the gala show to come and talk about it. So valamit olvasott belőle, azt csinálta? Nem olvasta ő ezt fejből. Oh, he knew it out by heart, so he said the whole verse. A Csík zenekar volt akkor este a vendégünk, akik Magyarországon nagyon nagy sztárnak számítottak, és rengetegen voltak, tehát Kiscsőszi viszonylatban sokkal 2000 néző volt. There were 2,000 attendees to a concert by the Cheek Ensemble. Some of you know that band, Cheek. Yeah. És ez az ember, egy ilyen pici ember volt. This little guy, tiny little man. Kihúzta magát. És egy negyedórás performance lett belőle. So he pulled himself to his highest length and Elmondta néhány hőskölteményét. said a few of his verses. És ez ma is nyugodtan volt, hogy sokkal nagyobb sikere volt, mint a Csík zenekarnak. So he had more success than the band. Két embert meggyőztünk a faluban ezzel az egy délutánnal. És utána rájöttem, hogy nincs más dolgunk, mint a falubeli emberek tudására rátapintani. Megkeresni azt az értéket, amit ők nagyon egész életükbe építettek magukba, és megkérdezni őket, hogy ezt közzétennék-e. So after an afternoon negotiating with the two men and having the success that they had with those two villagers, they realized that they had to sort of focus on the other locals and try to find those things that were of value to them, that they were proud of, that they could share during the festival. És ezt már odáig változott és alakult, hogy létrehoztuk a falu értéktárát, ami már egy hivatalos dolog. Ez a Kiscsősz község képviselő testülete, és polgármester, most én vagyok éppen, de az hogy rábeszéltük a testületet, hogy hozzunk létre akkor egy olyan formát, ami jogilag is megállja helyét. Tehát a magyar hungarikum törvény szerint egy helyi értéktárat alapítottunk, amelyben ezek az értékek mind bekerülnek. So they also made a point of making an official treasury documentation of the works that these people had and creating something that was legally, it was like an official thing. It's just, ez a kezdető 5 év múlva volt, vagy 10. So it was 10 years into the history we're telling you that they were able to create this treasury of local accomplishments and traditions. Ilyen például a Kiscsőszi nyújtott kőt vagy kelt rétes, amelyet ugyan csinálnak más falvakban is, de már másképpen. A kiscsőszi asszonyok egy fajtáját, és azt belevettük ebbe az értéktárba. Ez 4-5 asszony tudja készíteni, azóta minden fontos rendezvényünkre ezek az asszonyok készítik a kelt rétest. Ez benne van az értéktárban. Okay, so strudel, so there's this, strudel's amazing when it's done right. There are like 4 or 5 ladies who are experts at the style of strudel that they do, and that was also put into this treasure trove this time. És ez a sütemény dolog, ez odáig fejlődött, hogy ez a Pajta Fesztivál az egyik fő eseménye, amikor a kiscsőszi asszonyok az egykori búcsúi, a búcsú az a vallási ünnepe ugye a falunak, tehát nálunk Szent Imre volt a búcsú, tehát a búcsúi süteményekből neveznek a versenyre. Most már 60-70 tétel benevezés történik egy ilyen süteményversenyre a fesztivál. So there's actually a cooking competition at the festival, and they have like 60 to 70 entries for that situation. És a másik pedig ugye a fiatalok bevonása. Most először is fiatalokat kell szerezni egy olyan településre, ahol nincsenek fiatalok. So when you have a settlement that doesn't have young people, you have to acquire them. És ez az egyik legnehezebb dolgunk. This was one of our most difficult. Nincsenek, nagyon kevés az eladóház. So there's very few homes that are for sale. És mi nem szeretnénk új házakat, új házhelyeket. And we don't want to build new style construction in
hanem azt szeretnénk, ha az üres házakat mégis eladnák a tulajdonosait, és lassan újra felkelnek. Vannak üres házak, csak So there were empty homes, but they were still owned by people, just not being lived in. So they had to get those people to the point where they were willing to sell those homes. És innen már átléptünk egy másik dolgot, nem a kultúráról van szó, hanem a helyi gazdaságfejlesztés. So now it's not about just cultural retention, it's about developing the area economically. Ebben viszont be kellett vonni a többi falut is, a környékfalvait, hiszen itt egy egységben, egy kulturális egységben és egy környezeti egységben működnek ezek a települések. Főleg gazdálkodó falvak. So they had to take the surrounding villages, small villages, into account as well, because there was common grazing lands, for instance, because a lot of them had to do with livestock. És hát így alakult, hogy létrehoztunk egy olyan értéktárat is, ami 10 település közös értékeiből alakult ki. Ebből hoztam kiadványokat is, persze nem felejtettem volna. So he brought some handouts, which of course he's forgotten, but he'll give you one. That was 10 település. So 10 settlements were pulled into this coercion, and formed it. And became another treasure trove, one of these official legal actions. And he just sent Gabby to get the flyers so you can see it. Brochures. Itt viszont megint egy nagy feladat jön, mert az értékeket nagyon sokan csak úgy gyűjtik, és ez egy nagy hibája ennek a rendszernek, hogy megkeresik a régi dolgokat, dokumentálják, felteszik az internetre, és So one of the problems with the current system in Hungary is that they'll find something that's old, they'll document it, they'll put it on the internet, and then they're done. Tehát ez egy múzeumi tevékenység. Yeah, it's a museum. It becomes a museum only. Na de hogy tudjuk az értéket élővé tenni? So how do we keep those traditions alive if we just do that? Tehát egyrészt nagyon könnyű rádöbbenni, hogy egy csomó régi praktikus tudás az ma is megállja a helyét, és az olcsó kínai áruk helyett érdemes kézre készíteni dolgokat. So many of these traditions are easy to do and come to, and it makes more sense than buying the cheap goods made in China or any other country, and come to the local people and to learn from the local people how to do this yourself and be able to bring these into your own home. Csak hogy ezeket a tudásokat már a falvakban is elfelejtették. So many of these that we're looking for, people have forgotten themselves, their villages how to do. So there was a little they had a problem. És hát itt van az a lehetőség, hogy mi megragadva, természetesen ehhez már kapcsolatok kellettek és pénz, támogatás. So in order to do anything along these lines, we have to start turning our mind toward getting money. Az Élő Forrás Hagyományőrző Egyesülettel, ami aztán később 2002-ben került bejegyzésre. So there is this foundation they've developed, it's called Living Forrás Source, or Spring Living Source of Traditional. It's a living source of traditions village. That's the foundation. Különböző állami segítségekkel és saját bevételeink. So they get some national funding, so government funding, but also individual fundraising. Első körben alapítottunk egy intézményt, ami a gyermekek tanítására. So they formed an institution for training the children, for teaching the children. Ez egy hivatalos iskola, amely a magyar állami oktatási rendszernek megfelelő formában működik. So it's an official school. It's not just a side weekend school. This is a formal school that has government sanctioned credentialed teachers. So it's a real school. Annyi az eltérés, hogy mi az általános tantárgyakat nem tanítjuk, csak művészeteket, a tantárgyak tanítására az eddig is meglévő falusi iskolák hivatottak. Mi oda nem akartunk bele nyúlni ebbe a dologba, mert ez egy működő. So they didn't want to reach into the general curriculum of the regular schools, the children had schools they attended for their ABCs, so to speak. This is where they got their artistry. Tehát ez egy művészeti iskola, ahol
egyetemet végzett pedagógusok, tehát szakmai egyetemet végzett, zenetudományi, illetve zeneművészeti egyetemet, illetve táncművészeti egyetemet végzett pedagógusok tanítanak. So teachers that you have at the school are not just run-of-the-mill. They're university educated, they have credentials in music and dance. És az iskola mellett vannak olyan programjaink, ami nem tanrendszerűen, de mégis ilyen plusz tudásokat adva. Például kézműves oktatásokat tartunk, tehát az iskolai időn kívül vagy együttműködve gyakran az iskolával és az óvodával, a gyerekeket átvisszük Kiscsőszre, szomszédfaluról van szó, és ott tanítjuk őket különböző régi tudásokat. So they will also have a situation, they will bring the children from the neighboring village that's affiliated with this and bring them into Kiscsősz to work on something that's, say, a handcraft tradition for them to learn. Ennek a művészeti iskolának most 16 hivatalos telephelye van, tehát a pedagógusaink utaznak a falva kis So they have, there are teachers going to 16 different villages to make these connections. Ebből néhány városokban van, például Győrben és Piliscsa, ez a Budapesten viszonylag közel, de mégis egy jól elszigetelt helyszín, ahol egy olyan műhely dolgozik, akikkel mi elég jó viszonylag. So they have found similar places that they can connect to, like in Győr, which is just north of them, as well as Piliscsa, and that's close to Budapest, a little bit closer to Budapest, but it's in a little bit more isolated area, and it's very conducive to developing this kind of school. 400 tanítványunk van most. We have 400 students right now. Ebből kb. 150 a távoli telephelyeken és a 250 azokon a szűk körben lévő So telephelyeken. 150 attend the school in Kiscsősz and the, mennyi volt a falu? 600? Nem, 250, tehát összesen még 400. 400. So it's 400 total, 250 in the other outlying villages that are included in this. A művészeti iskola mellett nagyon fontos az, hogy a felnőtteknek is megnyissuk a világképét egy kicsit. Tehát olyan vidékről beszélünk, ahol tényleg túlzás nélkül mondom, hogy kinyitottam a kultúrházat annak idején, és mint a régi régészeti filmekben, amikor a szarkofágot felnyitnak, és akkor így beállódik a levegő, és kijön a por. Tehát körülbelül olyan pillanat volt, hogy a kultúrház ajtaját kinyitottunk, de hogy 20 éve nem nyitottak is senki. So he was saying that we also wanted to turn attention to the adults in the village, and that many of them hadn't even thought about some of these things before. And he said that he likened opening the cultural house door to the vacuum that you see when you go into one of the pyramid chambers and you get this blast of air coming out because it hasn't been opened. For them, they hadn't dealt with this and thought about it for 20 years. Tehát kellett valamit a felnőtteknek is indítanunk. So we had to start something with the adults as well. Eleinte nem hittünk abban, hogy az idősödő közösség valamire is kíváncsi még Kiscsősz. We didn't think that the elderly people were even curious about anything that we were doing. És volt egy sikeres pályázatunk, amely programokról szólt, és ennek a pályázatnak a keretében egész elképesztő dolgokat hirdettünk. Például laptop kezelési technikák idős asszonyoknak, tehát ilyen kis botos nénik jöttek megtanulni, hogy hogyan kell a So they got a grant to help different things, to these people to learn different things. And so one of them happened to be laptop, how to work at laptop, and the old ladies with the stick, bent bags came in to learn how to work on the internet. Meglepően sokan voltak ezen a képzésen, aztán tartottunk, ja és a nagy hozadéka ennek, hogy egy év után ezek az idős nénik a karácsonyi fa alá a rokonságtól laptopot kértek, hogy levelezhessenek a... So once they got into this and learned how to use it, their request from their family members for Christmas was a laptop under the tree. Na, és aztán próbáltunk ilyesmit, hogy önismereti beszélgetések. Ez szintén ilyen tanfolyamszerű dolog volt, és egy nagyon jó ilyen személyiségfejlesztő szakembert kerestünk meg, aki egy ismert magyarországi vállalatcsoportnak a vezető, ilyen fejlesztő, ilyen társadalmi So they brought in a person who was very experienced in what you would call personal development and worked in that area wherever he was at. They brought him in to work with the adults in the village.
És ennek is sikere volt, tehát az emberek összejöttek és elkezdtek magukban kutakodni, a problémáikat felfejtegetni, és rájöttek, hogy talán sikeresebbek lehetnének, hogyha úgy alkalmaznák a világ dolgait, ahogy ott tanulták. So what he said was that what came out of it was that they would get together, they start talking, they bring forward their problems, things that they're struggling with, only to find out that maybe they could solve their problems if they shared them as well as if they learned from a larger world how the rest of the world took care of those things. És persze létrehoztuk a néptánccsoportot, a And of course we színjátszókört, started a folk dance group and a children's group, népdalkört, folk singing circle, és a kézműves tanfolyamokat and the szintén. different kinds of handcrafts courses. És aztán itt következett egy időszak, amikor az Európai Unió elég erős támogatásokat nyújtott Magyarországnak, és mi nagyon sikeresen pályáztunk. So there was a time when the European Union was giving quite a bit of money to Hungary, and they also wrote a grant to get that, and they were supported by the European Union. Az Egyesület megvásárolt több olyan omladozó falusi épületet, amelyek már enyészhető voltak. Ebből a pénzből? Igen. So from the money they got from the European Union, they went and bought those empty houses for this organization. És ezeket az épületeket tematikusan felújítottuk több helyszínen a falun. So multiple places in the village, they renovated these buildings. Épült például egy kézműves alkotóház, amely kifejezetten a magyar kézi mesterségek oktatását célozza. Ez megmaradt, mint a száz kívülről? Igen, nagyjából. Tehát funkciójában átalakult, de a látvány igen. Yeah. So the function changed inside. It was set up, for instance, for some of the handcrafts for the people who would go in and use them. The outside still looked like the traditional peasant house. Építettünk egy táncházat, ami kifejezetten a néptáncosoké, a néptánc csoportok és a... Építettétek, ez egy új valami? Nem, ez is egy régi épület, a falu legrégebbi épület. Okay, so the oldest building in the village was turned into a dance house, so it actually dedicated room for De dance. minden épületnek vannak új részei, amelyek... So there's all of them have some newer parts to them, but the basic look and feel of them have remained in the A tradition. falu eredeti képét nem változtattuk, viszont egy csomó épület megújult, tehát So they didn't falu change the hangulata. footprint of the village or the look of the village, but they enhanced it a little with some extra side buildings or things to help. Megépült egy olyan kis ilyen látogató egység, ahol a falu állatait, a falusi állattartásnak a módjait lehet megismerni, tehát van elég sok jószágunk, én magam is őstermelő vagyok. Lovak, tehenek, So there's a place that you can go view the cattle. They have horses, cows, bárány, birkák, minden so kecskék, mindenféle. Baromfifélék, egyebek, tehát mi mondjuk a tojást nem a boltba leszünk azért So most. we don't buy our eggs in the store. It comes from the chickens in the village. Ez látogatható ma is körbe. You can go around and see all these activities. Hozzáalakult egy kis gazdaság, tehát néhány hektár gazdaság, erdő. So that also they acquired some land and some woods as part of the money. És helyreállítottunk egy olyan helyszínt, ami az első helyszíne volt a fesztiválnak, a Kiscsőszi egyik pajtát, az egyik szép pajtát, ami szintén az Egyesületünk tulajdona, és a Pajta Fesztivál központja végül is, tehát ez egy kultikus pajta, ami most már fűthető, nagyon szépen régies formában megtartottuk, de télen-nyáron működik. Hát mint ez például. Ez a pajta a házak végében lévő gazdasági épület, ugye így volt a ház, és keresztben a pajta, szénátában. So he was just telling me, I didn't know what paita was. He was explaining the paita is a building at the end of your yard where you store the coal and you have other things that are for storage, hay maybe. És ebből akkor csináltatok ilyen pajtát, más pajtát? Több is van, így van, amelyek helyszínként szolgálnak, vagy a falu díszei, de ez a fő helyszínünk, és ennek a pajtának az egész környezetét úgy alakítottuk ki, hogy itt zajlanak a képzéseink, a fesztiváljaink, itt tudunk étkeztetni, készít hozzá egy csárda, ahol melegkonyhánk van. So they created a space where this, I'll call it a shed, a paita, where it was specific to a type of handwork that was done. They put a kocsma or csárda next to it. There was a place to cook, and this, of course, the space, the ground, the acreage in front of it as well.
Ezeket a színtereket az Egyesületünk jelenlegi helyzetében mindenkinek ingyenesen biztosítja a térségből. Tehát a saját falubelieinknek és a szomszédos falvakban élő emberek ingyen vehetik igénybe az összes helyszínt. Ha étkezést kérnek, azt természetesen ki kell fizessék, de a tánctermeket, a közösségi helyeket ingyenesen So the használják. people that are part of the village and those surrounding villages that are linked to them, they want to take part in anything short of, they have to pay for their own food if they're buying food, but they get to attend for free. They don't need to pay any admission. És van a másik lehetőség, az egy bevételi forrás, amikor messziről érkező tánccsoportok, magyarországi csoportok szerény díjazás fejében, de ezért már fizetnek, szálláshelyeink is vannak, azt elfelejtettem, hogy az Egyesületünk 70 embernek fektetnek. So they also have that they can house 70 people that come to visit. He's saying that we do have a modest way of also getting other income, and that is when you have ensembles, either international ensembles or dance ensembles from Hungary, they will pay a small fee to come and perform there. És ebből viszont bevételünk származik, amit vissza tudunk fordítani a And then they turn that back into their work. Itt nagyon fontos cél az, hogy ezek a helyek nem csak üzleti, vagy nem kifejezetten üzleti célral működjenek, hanem a térségnek a fejlesztését szolgálják. So he said the thing that was really important that we don't just do this for economic gain, but that this become an internal development and internal pride in the area as well. És akkor kérdezhetnénk, hogy mi ebben a gazdaságfejlesztés. So what about the agriculture? What about the development of the economy? Van Kiscsőszön 4 néptánccsoport. There's 4 dance groups in Kiscsősz. 100 fő. There's 100 people, 150 people in the village, but there's 4 dance groups. Az egész régió összes falulapi rendezvényén ezek a néptánccsoportok szerepelnek ingyen. So this group, these 4 groups perform for free in any of the related activities that are. Tehát abban a 1 óra időtartamban nem kell drága budapesti művészt hívni a falunapra, mert mi megtöltjük azt az időszakot. Szép és becsületesen, tehát tisztességesen. So we're very proud of what they're able to bring. We don't have to spend money to bring someone from Budapest or a group from Budapest that we have to pay a lot of money for. We have groups inside our own establishment that we're very proud of, and they can fill the time and space very, very adequately. Tehát a falvak pénze a falvakban van. So the village money stays in the village. Aztán a néptánc csoportunkban, a felnőtt néptánc csoportunkban van gyermekorvos, van építési vállalkozó. Okay, wait. He says in the so in one of the dance groups, one of the 4 dance groups, they have gynecologist. So they have a pediatrician, Építési vállalkozó. okay, so general contractor. Könyvviteli szakember, aki So someone dealing with bookkeeping or accounting. És tanár. A teacher. Na most az a lényeg, hogy ez a sok-sok tudás, ami ebben a csoportban, ez mind ingyen rendelkezésünkre áll. So those people's occupations or professional occupations, they give to the community in extension. So they will offer their services and their knowledge of their fields to the Kiscsősz most így építi a gyerekeknek a játszóteret. So this is how the big playground is being built in Kiscsősz. Ezek a felnőttek, tehát az építési vállalkozónk kifejezetten gazdag ember, de ő munkásul átöltött, kalapácsot vettek kezébe és jött építeni a filharmóniát. So the general contractor is a very wealthy man, put on his jeans and came with his hammer and he came and helped build the playground. És egy-egy alkalomra így 15-20 főre mindig számíthatunk. So we can always count on 15-20 people to come lend a hand because something needs to be done. És egy másik példa, a kézműves házban. Nagyon jó szakköreink vannak, 20-25 ember van egy kerámia szakkör és szövés is. So there's different handwork like pottery and embroidery and weaving and so on. They have 25 different specialists. Vannak hivatalos kimutatások arról, hogy Magyarországon egy átlag család körülbelül 200 000 forintot költ el ajándékvásárlásra karácsony előtt.
So there is a statistic that a family will spend 200,000 forints to buy gifts before Christmas. So for Christmas. A tanfolyamaink résztvevői már októberben elkezdik a karácsonyi ajándékokat készíteni. So the people who work on these projects and on these handicrafts start creating in October their inventory for sales for Christmas. És nem költik el azt a 200 000 forintot, mert ők ezt adják ajándékba a családtagjainak. Tehát megint csak nagyon sok pénz a faluban van. So again, they don't go and buy things outside the village, but the money stays in the village and they give these as gifts within the families. Tehát ez a mi tevékenységünk, ami igazán egy kicsit már túlmutat azon, hogy egy falunak a működése, vagy egy civil, egy egyesületnek a működése. Megpróbálunk egy mintaprogramot létrehozni, ami kiármazik a falunkból. So they also wanted to take the opportunity to create kind of a blueprint so that this, what they've accomplished and what they've learned can be repeated some other places in Hungary, some other smaller villages. By the way, he's the mayor of the town, so it helps, right? Ami nagyon érdekes egyébként, hogy valamikor, talán a két világháború között, ez egy teljesen természetes működés volt. És ma meg mindenki csodának tekint, tehát hogy mi egy mintaprogramként működünk úgy, hogy közben ez egy teljesen természetes formája. So even though what they've created is a model for other places, he's saying like between the two world wars, this was natural. This was the way it was. They didn't have to force it or make it happen. It existed. They just now have to remember it and use it. Nézzem az időt, ha a videót akarsz még. Jó, egy Kiscsőszit akkor gyorsan megvillantok. So he wants to give you a video of Kiscsősz. Ennyi az idő? Ja, 10 perc. Oh, you're trying to get this to go. Közben elmondom, hogy nem úgy képzeljelsek, hogy ez ilyen nagyon különleges település lenne, tehát egy So átlagos don't falu. expect to see some amazing, just a general little village, so don't be underwhelmed, because for you it is underwhelming, but it's important. Tehát még nagyon sok mindent akartam mutatni, de... He has so much more he'd like to show you, it's just, we don't have time. Azt mondja, hogy... Ez, meg vagyunk. Ja, igen, most már melegszik a lámpa. Jó. Helyszínen vagyunk Kiscsőszön, ami a néptánc, népi kultúra, hagyományos életfelfogás ötvezetéből alakult ki, tulajdonképpen ezért építgettük, alakítgattuk ezt a helyet, hogy ennek egy kellemes helyszínt, egy jó melegányra biztosítsunk. A fő célunk az, hogy a kultúra átadásán keresztül egyfajta fiatalok nevelésének módszerét alakítsuk ki, és ez a módszer ez rajtunk kívül máshol is, másoknál is megvalósuljon. Természetesen a táncoktatás módszertan az jelen van az ország részen, nagyon erős a táncoktatási mozgalom, amatőr táncegyüttesek terén és a művészetoktatásban is. Száraz tudásátadás mellett egy szellemiségátadást is kell produkálni, és ehhez kell egy jó környezet, és kell hozzá egy olyan szellemi hangulat, egy olyan háttérérzelem világ, ami többet kíván, mint egy táncterem, és ennek mondjuk a technikai kiszolgálása, és ezeket a pluszokat próbáljuk itt Kiscsőszön megteremteni. Tereink, van egy jó pajtánk, van egy olyan helyszínünk, ahol különböző foglalkozásokat lehet tartani, tehát közösségi
helyszíne, és most már vannak közösségek is hozzá. Az elmúlt években, inkább most már évtizedekben szépen lassan fejlődtek ezek a közösségek. Kialakult az Élő Forrás Hagyományőrző Egyesület, amely kisebb-nagyobb szekciókból áll, és most már több száz embert mozgósít, túlnyomó részt inkább a falusi emberekből áll. Tehát a térség kultúra iránt éhes emberei szépen lassan bekapcsolódtak, és rájöttek, hogy a délutáni tévénézés helyett a közösségbe járás egy sokkal gazdagabb élményt, emberi környezetet ad ahhoz, hogy ők ebben a térségben jól érezhessék magukat. Tulajdonképpen egy vidéki közhangulatjavítás zajlik, ha lehet így mondani, a népművészet révén. Fontos feladat szerintem, hogy amit mi csinálunk, az is hiteles legyen. Tehát nem szeretnénk ilyen kirakat munkát végezni, nem csak bazári néptáncosok vagyunk, ha lehet így mondani. A tánc az életünk részévé vált, a feleségem is táncos, a családom minden tagja, a fiam is táncosként tevékenykedik. És a néptánc az tulajdonképpen egy része az életnek, ami teljesen harmonizál azzal, amit egyébként is csinálunk, vannak állataink, gazdasági területeink, amelyeket művelünk, és takarmányt is termelünk saját magunk, kiskertet művelünk és minden. Tehát a hagyományos életforma is hozzátartozik ez a történethez. Kiscsőszi környezet szintén ehhez adódik hozzá. Átadunk, az többet jelent sem, mint egyszerű figurázás, motivum utánzás. Hát nagyon sokszor ezt látjuk, hogy a néptáncosok tulajdonképpen figurákat utánoznak. Egy-egy példaképet próbálnak követni, ez nem baj, de akkor az igazi a dolog, ha a példakép az igazából a szülő, vagy a nagyszülő, vagy a család egy másik tagja, vagy a falu jó táncosa, aki nem csak jó táncos, hanem teljes ember, és az emberi jellemzőket is megpróbáljuk hozzáadni. Tehát a példaképség szerintem a hagyományőrzés tulajdonképpen az erről szól, a példakép átörökítése. És ha így történik, akkor öröklődik a kultúra, így lehet hagyományozódásról beszélni, ha nem csak tanítjuk, akkor igazából egy iskolai munka van, ami nagyon jó, mert most ez a lehetőségünk van, hiszen kimaradt egy pár generációval tánc tovább örökítésénél. Úgyhogy mi próbálunk közösséget teremteni, adunk hozzá milliót, adunk hozzá jó társaságot, most már azt mondom, hogy egy nagyobb közösséget, és ez a közösség próbálja magába szippantani azokat, akiket ez az egész dolog érdekel. Nem célunk, hogy mindent megnyerjünk, és azonnal aranysarkantyos és népművészetmestere táncosokat neveljünk. Sokkal inkább az a célunk, hogy életre szóló élményeket adjunk ezzel a dologgal, és meghatározzuk, hogy a tagjaink, az ember és a kultúra viszonyulását egymással. Készült Magyarország kormánya megbízásából az Európai Unió támogatásával. Nagyon röviden, van három egyesületet működtetünk Kiscsőszön, hát ennek megfelelően egy elég komoly iroda működteti ezt az egészet. So, in order to do this, there's an infrastructure of offices and different kind of things that support it. A létszám változó, de most nagyjából 40 fővel dolgozunk. So we have about 40 people that are the staff. Már 40 foglalkoztatott, ennek nagy része főállású alkalmazó, pedagógusok. Primarily full-time. És az egyik ilyen fő feladatunknak most azt tekintjük, hogy ebből a eddig megyei hatókörű egyesületünkből egy nemzetközi magyar-magyar szövetséget hozunk létre, ami a diaszpóra magyarságát is érinti. So they have this as a county situation, and they would like very much to expand it to be an international and include the Hungarians outside of Hungary. Ez a szövetség tulajdonképpen már létezik, csak formába szeretnénk önteni, és ezzel a civil szervezettel, ennek a segítségével egyre több kapcsolattartási lehetőséget. So they've got it all laid down, and they
these 40 people are there to help them launch it. It just needs to be done now. És ennek egyébben szeretném az előbbi webfilmnek az egész változatát levetíteni. So the film you saw at the very beginning, which I only gave you a little piece of, I'd like to show the whole thing to you now. Right?
Hát én remélem, hogy az üzenete átjön a dolognak, és még néhányan ígérték, az ausztrálok nem tudták végül felvenni, ott már pont egy ilyen pandémia által minden az időszakban, és nem mindenki engedett a utcára. De ez is érezteti, azt gondolom, hogy egy ügy, tehát egy levél kellett So hozzá. you can see that it's pretty much everyone's on the same page. It's universal. Köszönöm a figyelmet, ha valakit érdekel ezekből, bátran vegyetek. Itt lesz jó, válogassatok belőle. Köszönöm szépen a figyelmet.